Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szexárd. www.s+cstudio.hu. Jogerős ítélet, 4 év felfüggesztett kapott az orosz szakadárok oldalán harcoló paksi férfi. Drágulás, áremelkedés gerjesztő hatása lehet a benzinár emelkedésnek. Ajándék, több száz kiló liszthez jutottak a tolnai nagycsaládosok. Segítség, fiatal vállalkozóknak segít eligazodni az adózási ügyekben a NAV. A Tolnatáj Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! 4 év felfüggesztett börtönbüntetést kapott az a paksi férfi, aki orosz szakadárok oldalán harcolt az ukrán fronton. Az ex-rendőr azért követett el bűncselekményt, mert Ukrajna a NATO szövetségese, Magyarország pedig NATO tagállam. Az ítélet jogerős. Éles automata fegyverrel gyakorlatozó katonák egy háborús propaganda videón. A felvételt 2 éve Kelet-Ukrajnában vették fel. Ugyanilyen körülmények között készítették fel a paksi férfit is a Donyecki térségben a kiképzői. A férfi Magyarországon egy ideig rendőrként dolgozott, a háborús zónába a pénzreményében zsoldosként ment. Kelet-Ukrajnában 2014-ben kezdődtek a harcok, mert az akkori elnök kihátrált az országa és az Európai Unió között szövődő megállapodásokból. Ukrajna 2 részre szakadt, amit csak tovább mélyített, hogy Oroszország fegyverekkel és katonákkal is segítette, és szakértők szerint segíti is az orosz barát szakadárokat. Hozzájuk csatlakozott a paksi férfi. Donyecknél katonai kiképzésen is részt vett, sőt meg is sérült. Haza akart térni, de addigra már nemzetközi elfogató parancsot adtak ki ellene, mert Ukrajna a NATO szövetségese, Magyarország pedig NATO tagállam, ezért amit tett itt bűncselekménynek számít. A szakadárokhoz csatlakozó ex-rendőrt a repülőtéren fogták el a rendőrök. Azonnal előzetes letartóztatásba helyezték. A szexuális törvényszék bírója végül tiltott toborzás miatt mondta ki bűnösnek. A férfi 2 év börtönt kapott, 4 évre felfüggesztve. Az ítélet ellen akkor fellebbezett. Az ítéletet fellebbezés folytán felülbírálta a pécsi ítélőtábla, és a pécsi ítélőtábla a szexuális törvényszék ítéletét helyben hagyta. A tiltott toborzás büntettét a vádlott azért követte el, mert a szakadárok oldalán harcolt, és nem NATO szövetséges tagállam oldalán. Az orosz szakadárok oldalán ukrán katonák ellen harcoló magyar férfinak tehát nem kell börtönbe mennie. Megváltozik a benzin és a gázolaj megjelölése, az üzemanyag töltő állomásokon a jelenlegi elnevezések. A módosítás európai előírás és az EU minden tagországában kötelező lesz. Mindez azonban kevésbé bántja az autós társadalmat, ahhoz képest, hogy újabb áremelések várhatóak a kutakon. Bruttó 5 forinttal emelkedik a 95-ös benzin és 6 forinttal a gázolaj literenkénti nagykereskedelmi ára. A jól megszokott üzemanyag jelöléseket hamarosan újak váltják föl. A benzinek fajtája egy ködben, a gázolajaké egy négyzetben, a gázé pedig rombuszban lesz látható. Az Európai Unió azért akarja egyesíteni jelöléseket az összes tagországban, hogy ne történhessen meg, hogy külföldön járva elbizonytalanodunk azon, mit is tankoljunk a gépjárművünkbe. Csak hogy a magyar kutak jelöléséhez szokott autósok számára nem lesz egyszerű újra tanulni a jelzéseket. A benzinkúton többféle reakciója is volt a hírnek. Így a kutasoknak lesz a legtöbb dolga, mivel hogy aki nincs tisztában úgy, mint én ezekkel a dolgokkal, meg nem is tudtam még utána nézni, nekik lesz a legtöbb dolga, mindenkinek elmagyarázni, főleg az idős korosztálynak. Üdvözölni tudom, hogyha átláthatóbbá válik, egységesebbé válik a rendszer, könnyebben el tudok igazodni, akkor részemről rendben. A jelölés megváltozásának szabályzatát a jövő évre ígérik. Addig egészen más hozza lázba a gépjárművezetőket, jelesül az üzemanyagok árai. A benzinárak folyamatos emelkedése kérdésében Fischer Sándor, a Tolna megyei kereskedelmi és iparkamara elnöke borulátó. Mi várható? Hát olvasva a prognózisokat, úgy néz ki, hogy ha nem változik a tendencia, az év végére el fogja érni a korábbi $100 hordonkénti árat.
Ennek pedig súlyos pénztárcákat érintő következményei lesznek, és nem csak az autósok körében. Véleményem szerint gyakorlatilag a fogyasztói árakra is hatással lesz, tehát növekedni fog. Nem robbanásszerűen, hanem egy folyamatos növekedés lesz. Annál is inkább maguk az üzemanyag árak is folyamatosan emelkednek. Valószínűleg visszaáll a két évvel ezelőtti ár az üzemanyagoknál, ami azért jelentős emelkedést jelent. Az üzemanyagok 450 forint körüli maximalizálását tartja elképzelhetőnek a kamara elnöke. Ennek pillanatokon belül árnövelő hatása lesz számos termék árára. Elég a zöldséges standok árait megnézni, mondja Fischer Sándor, és ebben nem lesz különbség a multik és a kiskereskedők között. Helyére került az Alsónyéket Bátaszékkel összekötő bicikliút két 11 tonnás, több mint 14 méteres híd eleme. A topforrásból októberre megvalósuló fejlesztésre a helyiek régóta vártak már, hiszen a két település szinte összenőtt az elmúlt évtizedek alatt, és sokan ingáznak iskolába, munkába biciklivel. A településen több mint 1 milliárd forint értékű támogatott projekt zajlik, számos beruházás vette kezdetét. Számunkra nagyon fontos ez a kerékpárút. Igaz, hogy a város megközelítése szempontjából ez csak néhány száz méter, de abból a szempontból, hogy az országos főközlekedési vagy kerékpárút hálózatba hogyan fog illeszkedni, ez számunkra is fontos, és ez egy fontos eleme lesz, hiszen Baja és Szeged között ugye már elkészült a kerékpárút, most arra várnánk gyakorlatilag, hogy Baja és Bátaszék között legyen meg, ennek lenne gyakorlatilag a bátaszéki egyik szakasza, és hát nagyon bízunk benne, hogy a közeljövőben Bátaszék és Pécs között is el tud majd készülni egy kerékpárút. Befejeződött a Balassa János Kórházban az a tavaly kezdődött program, mely az Európai Uniós forrásból új munkahelyeket teremtett, valamint új dolgozók felvételét segítette elő. Továbbá a korábban is az intézményben dolgozó munkatársak új munkakörben tudtak elhelyezkedni. Az egészségügyi szakdolgozók között asszisztensek, ápolók és egyéb felsőfokú végzettségű munkatársak is vannak. A fejlesztés összesen 27 dolgozót érint. Az Európai Uniós programnak köszönhetően a meglévő dolgozói állomány szakmai felkészültsége is emelkedett. A korábban is állományban levő kórházi dolgozók közül 12 fő szerzett magasabb szintű végzettséget, és tud ennek megfelelő munkakörben dolgozni. Közel 800 kg lisztet kaptak néhány napja a tolnai nagycsaládosok, amit természetesen szét is osztottak a tagjaik között. Az adományozásra a Magyarok Kenyere programnak köszönhetően került sor. Köszönöm szépen. November 18-án vette át a tolnai nagycsaládosok elnöke a megyei agrárkamara vezetőitől az ajándéklisztről szóló adományozó levelet. A nem mindennapi gesztusra az évek óta futó Magyarok Kenyere programnak köszönhetően került sor. Búzát 12,2 tonnát gyűjtöttünk, amiből 4,8 tonna lisztet tudtunk most a mai napon szétosztani. Tulajdonképpen a nagycsaládos egyesületeknek juttatunk belőle, mivel 2018, mint valamennyien tudjuk, a családok éve és a vérellátó szolgálatnak. Kinek adhatok kertet? Ezek pedig már keddi felvételek. A tolnai nagycsaládosok irodájában Baksainé Kenesei Éva elnök éppen kiosztja a tagjaiknak járó lisztes zsákokat. De nagy valószínűséggel lángos és fánk biztos fog belőle készülni. Süteményekkel hogy állnak a gyerekek? A gyerekek azért elég édes szájúak szoktak lenni. Van-e kedvenc sütijük? Kedve, minden, ami édes, tehát igazából kedvenc úgy nincsen. Amit anya szokott otthon csinálni, általában ilyen édes száraz kekszek. Ez nekem is kedvencem, és a gyerekek is nagyon szeretik. A tolnai nagycsaládosok összesen 800 kg-nyi lisztet osztattak szét a tagjaik között a Magyarok Kenyere programnak köszönhetően. 5 kilós kiszerelésben, mivel a mennyiséget, tehát 42 család vagyunk, nem tudtuk teljesen pontosan elosztani, így 3-5 kilós csomagot kap mindenki, és a megmaradtat pedig fölajánlottuk mi is a tolnán élő nem nagycsaládos rászorulóknak. A Magyarok Kenyere programnak köszönhetően a nagycsaládosok mellett a véradók juthatnak liszthez. Az újonnan alakult vállalkozásokat segíti az adóhatóság új mentor programja. A NAV szakemberei fél éven keresztül nyújtanak támaszt az adózási ügyek intézésében az érintetteknek. Tolna megyében már több mint 1000 vállalkozás kapott értesítést az egyedülálló lehetőségről.
Idén évele óta segíti a fiatal vállalkozókat a NAV. Az adóhatóság szakemberei azért indították el az újszerű programot, mert a tapasztalatok szerint az újonnan alakult vállalkozások vezetői gyakran nincsenek tisztában az őket érintő adózási kötelezettségekkel, és azzal, hogy milyen lehetőségeik vannak. A programba az ügyfélkapon keresztül lehet regisztrálni, miután az adóhatóság ugyanitt e-mailben értesített az adózót arról, hogy jogosult a használatra. A mentorálás 6 hónapja alatt az új adózók személyre szabott szakmai támogatást kapnak. Ez azt jelenti például, hogy a mentorok soron kívül figyelmeztetik a mentoráltakat a hibás, hiányos bevallások, adatbejelentők javítására, kitöltésére, illetve az adófolyószámla hátraléknak a keletkezésére. Segítséget nyújtanak a bevallások, adatbejelentők kitöltéséhez, az adófolyószámla hátralék rendezéséhez, illetve adóügyek gyors intézéséhez. Tolna megyében eddig már több mint 1000 fiatal vállalkozót értesített az adóhatósága lehetőségről. Fontos tudni, hogy a friss vállalkozások nem a vállalkozás bejegyzésének dátumától jogosultak a szolgáltatás fél éves idejére, hanem az adóhivatal által kiküldött úgynevezett üdvözlő levél kiküldésétől. Ez pedig az adóhivatal a kezdő vállalkozás megalakulásától számított 30 napon belül küldi ki. Úgyhogy nagyon fontos az, hogy mielőbb ezt az üdvözlő levelet nyissák meg az adózók és regisztráljanak a programba, hogyha szeretnék igénybe venni ezt a segítséget. A NAV mentori programjába tehát az ügyfélkapunk keresztül lehet jelentkezni. Rendhagyó irodalomóra címmel indítottak útjára programsorozatot Bátaszéken a Gondozási Központ Idősek Nappali Ellátó Intézményének munkatársai. Cél a szellemi frissesség megőrzésének segítése az idősebb korosztálynál is, illetve szórakozás a mindennapokból való kilépés a kultúra jegyében. Legutóbb László János, nyugalmazott középiskolai tanár, a település megbecsült pedagógusa tartott órát Érdekességek anyanyelvünk világából címmel. A C-vitaminban gazdag zöldségekről, gyümölcsökről, azok az egészségmegőrzésben játszott szerepéről tudhattak meg többet a zombai általános iskolások. A Menő Mezze az iskolákban elnevezésű program célja, hogy a gyerekek kevesebb szénhidrátot és több zöldséget, gyümölcsöt fogyasszanak, továbbá többet mozogjanak. Zomba egyébként több egészségfejlesztésre fókuszáló pályázatot megnyert, így az elkövetkező években a helyiek több ilyen szolgáltatást vehetnek majd igénybe. Savanyú káposzta, mézbe áztatott gyömbéres homoktövis, grapefruit, ananász, 100%-os gyümölcslevek, egészséges főételek. Ez volt a menü a Menő Menza az iskolákban elnevezésű programon Zombán, aminek a tematikus napja a C-vitamin köré épült. Ez azt jelentette, hogy az idősebb diákok tájékoztatták a többieket a C-vitamin fontosságáról, Szentgyörgyi Albert életéről, majd meg is kóstolhatták a C-vitaminban gazdag gyümölcsöket, zöldségeket. Káposztát is szoktatok rendszeresen enni otthon? Nem rendszeresen, de néhány évvel szoktunk. És miért jó ezeket enni? Mesélnek. Mert tele van C-vitaminnal, és a C-vitamin jót tesz a szervezetnek. A C-vitamin az egy elengedhetetlen dolog az emberi életben, és hogyha nem fogyasztjuk megfelelően, akkor hát betegek leszünk. Az egészségnapon nem csak az egészséges táplálkozás, hanem az étkezés, az asztalterítés kultúráját is megtanulhatták a gyerekek, továbbá azt, hogy nem szabad pocsékolni az ételt. Nagyon-nagyon sok gyerek ingyen étkezik. Az ingyen étkezésnek nagyon sok esetben sajnos nincs becsülete. Nagyon sok az ételhulladék, nagyon sokat visznek vissza a gyerekek. Különösen a leves az, amit nem szívesen fogyasztanak. Most a mai napon mi arra törekszünk, hogy svédasztalon legyen a felszolgálás. Tehát a gyerek szokja meg ezt a fajta étkezést. Szokja meg azt, hogy annyit vesz, amennyit meg is eszik. De ha ízlik, neki felállhat, és újra visszamehet, és újra fogyaszthat még. Évek óta zajlik ez a program Zombán, amiben nem csak a gyermekeket, hanem szüleiket is igyekeznek bevonni. A program célja, hogy a gyerekek kevesebb szénhidrátot és több zöldséget, gyümölcsöt fogyasszanak, továbbá többet mozogjanak. Az egészséges életmódra nevelést szolgálják ezek a tematikus napok, továbbá az iskola udvarán kialakított fűszerkert, valamint az ivókutak is.
A Zenetudományi Intézet megbízásának eleget téve indult népdalgyűjtő Bartók Béla nyomába Mózes Zoltán, a Bonyhádon élő fotoművész. A gyűjtő utak emlékét megörökítő alkotó képeiből nyílt kiállítás szülővárosában. Mózes Zoltán az út folyamán találkozott olyan emberekkel is, akik a maguk énekeltek fel dalokat gyerekként Bartók gyűjtésében. A kiállításról bővebben a Bonyhádi naplóból tudhatnak meg többet. A régió híreivel folytatjuk a híradót. Új konyha, étkező tantermek, 300 milliós beruházás a Kok Valéria iskola központban. Az átlagosnál 30%-kal több szőlőt szüreteltek, jó évjárat várható a Balaton déli partján. Több mint 70 nevező a zárófutamon, befejeződött a Dunántúli szlalombajnokság. Új konyhát és étkezőt kapott a pécsi Koch Valéria iskola központ, valamint 3 tantermet alakítottak ki a régi étkezde helyén. A magyarországi németek iskoláját 300 millió forintból bővítették, így már ki tudják szolgálni a közel 800 fős tanulói létszámot. Német tánccal és dallal ünnepeltek a diákok a Koch Valéria iskola központban hétfő délután. Az intézmény megújult konyháját, ebédlőjét adták át. Jelenleg 140 tanuló tud egyszerre itt étkezni, van külön tanári étkezőnk, ami azért is jó, mert ha vendégeink jönnek, őket is el tudjuk helyezni, és ami a legfontosabb, hogy az étkezővel egy szinten egy nagyon modern, korszerű, mindennel felszerelt konyha. A régi ebédlőnk, kis ebédlőnk és a konyha helyén pedig 3 új tanteremmel bővültünk, amit fel tudtunk szerelni a legmodernebb eszközökkel. Közel 800 gyereknek kell megebédelnie 3 óra alatt. Ez a régi 80 fős étkezdében nem működött már. Így néz ki az új menza, a modern konyha. Ezek pedig a most kialakított új tantermek. Az iskola fenntartója, a Magyarországi Németek Országos Önkormányzata fizette a mostani beruházást. Többe került, mint számítottuk. Ugye tudjuk, hogy azért mindig vannak befolyásoló tényezők, amiket nem lehet előre látni. Jelenleg azt lehet mondani, hogy itt egy nettó 300 millió forint körüli beruházásról beszélünk, ami azért köszönhető annak, a drágulás köszönhető annak is, hogy egyrészt az építőiparban magas árakkal dolgoznak időközben, illetve hát egyre nehezebb ugye a megfelelő szakembergáltát is beszerezni. Az önkormányzat közgyűlése ennek ellenére vállalta, hogy a plusz forrást is megszerzi a bővítéshez. A Koch Valéria iskola központban még egy nagy közös tanári kialakítását szeretnék elérni. Ennek anyagi fedezetének megszerzése lesz a következő időszak feladata a Németek Országos Önkormányzatánál. Az energetikai fejlesztések mellett bölcsödével és tornateremmel is bővül a Szennai Fekete István óvoda. A TOP programban 59 millió forintot nyert a település a korszerűsítésre. Emellett az önkormányzat 14,5 millió forint önerővel is hozzájárult a munkálatokhoz, így megépül a közkonyha is. Reggelihez készülődnek a szennai óvisok. A kicsiket átmenetileg itt a művelődési házban helyezték el, hiszen hétfőn reggel kezdték meg az óvoda épületének a felújítását. Az épületen elsősorban energetikai fejlesztéseket végeznek, így új nyílászárókat és szigetelést is kap az óvoda. Emellett a gyerekek mindennapjait egy a tetőtérben kialakított tornaszoba is megkönnyíti majd. Az óvodában lesz egy új tornaszoba, megújul a vizes blokk, és egy bölcsőde is lesz az óvodából, lesz kialakítva, amelyet nagyon várják már a szülők és a picik, mert Szennában eddig nem volt még bölcsőde, és szeretnénk ezt a szolgáltatást is a szülők számára és a gyerekek számára megnyitani és biztosítani. Sok fiatal pár költözik Szennába, a polgármester azt mondja, ennek az az oka, hogy folyamatosan fejlesztik a falu szolgáltatásait. A felújítás során a közkonyha is megújulhat, hiszen a terület és településfejlesztési operatív programban elnyert 59 millió forint mellé az önkormányzat 14,5 millió forinttal járult hozzá a munkálatokhoz. A projekt kapcsán Gerencsér Attila, a térség országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, az ilyen jellegű fejlesztések hozzájárulnak a vidék megtartó erejéhez. A fiatal családok elhagyják egy települést, azzal gyakorlatilag vége van a településnek.
Mindent el kell követnünk azért, hogy aki idevalósi, az helyben maradjon, vagy aki elment valamilyen okból tanulni, dolgozni, az visszajöjjön ezekbe a somogyi falvakba. Szenna egyébként egy nagyon jó példa a helyben maradásra. A munkálatok várhatóan 2019 áprilisáig tartanak. Mennyiségében és minőségében is jó évjárat ígérkezik a Dél-Balatonon. A borászok elégedettek a terméssel. Átlagosan 30%-kal több szőlőt születeltek, mint tavaly. A fehér borok és a rozék már elkészültek, a vörös boroknak szánt szőlők erjedése még tart. A kék szőlőt préselik Balaton lellén, a szürettel már végeztek a Dél-Balatonon, most a gyümölcsfeldolgozása zajlik. A rozé és a fehér fajták minőségét már tudják a borászok. Szerintem a életem legjobb Sauvignon Blanc-ját sikerült elkészíteni. Emellett az írsai hozza a kötelezőt, nagyon szépek a száraz fehérek közül a Chardonnay, a szürke barát. A rajnai Riesling még erjedget, ugye a rajnai Rieslingről tudni kell, hogy legalábbis itt nálunk a borvidéken szeret ilyen egy hónapig erjedni, úgyhogy ő még alakul. Nem csak a minőségre, hanem a mennyiségre sem lehet panasza a borászoknak. Egy 20%-a több szőlőnk lett, mint az átlagos. Idén a korábbiaknál előbb kezdődött a szüret a Dél-Balatonon. Az írsai olivért már augusztus első hetében kezdték szedni, a vörös fajták szüretével nemrég végeztek. Egy hete hoztuk be a Cabernet Franc, és hát fantasztikus paraméterekkel, nagyon jó mustfokkal, ilyen a potenciális alkohol az ilyen körülbelül 14 környékén lesz, tehát majdnem egy kicsit már sok is, de nagyon gyönyörű színanyag van benne, nagyon telt, zamatos a must, szép egészséges volt a szőlő. A Dél-Balatonon idén az elmúlt negyed évszázad egyik legjobb minőségű és évjáratú borait adhatja. A kedvező időjárás mellett ehhez az is hozzájárul, hogy semmilyen károsodás, így például a peronospóra sem okozott gondot az ültetvényeken. A Dunántúli Slalom bajnokság negyedik befejező futamát rendezték Pécsen az Expo Centernél. A versenyre több mint 70-en neveztek, mivel a bajnoki pontokat a Dunántúli Slalom bajnokság 4 fordulóján gyűjtik össze a versenyzők, érdemes volt az összes futamon részt venni. Ennek az autónak a vezetője mindössze 9 éves, ő Dicső Dominik, aki a Sophia Net Slalom Show legfiatalabb versenyzője. Nem tudom, csak így egyszer így megtetszett nagyon, és azért. Mire kell most odafigyelni ezen a pályán? Hát rendkívül a gyorsaságra is, meg a kanyarokra nagyon. Ő már a 11 éves Szaklajda Alexa, rutinos versenyzőnek számít. A Slalom Show futamaira is sárga Opel Tigrájával érkezett. Judintnak volt itt először versenye, és apának azt mondtam, hogy szeretnék én is egy kupát. És így apa azt mondta, hogy max jövő versenyen, addigra úgy, és az sokkal máskor volt. És akkor, hogy ezen indulhatok, és akkor így ezen indultam, és akkor így megszerettem, és akkor így megtetszett. Jogsír mikor lesz? Hát, hamarosan akarok. A szlalom lényege, hogy ki az ügyesebb, ki a gyorsabb, ki tudja gyorsabban tekerni a kormányt. Persze ez így egyszerűnek hangzik, de óriási munka van mögötte. A pécsi szlalomverseny második reneszánsza egyébként 2 évtizedes múltra tekint vissza. Király Gábor és csapata újra megteremtette a lehetőségét ennek a látványos és szinte mindenki számára elérhető műfajnak. A bajnokságnak ez az utolsó futama, ám a versenyzőknek egy gála versennyel kedveskedünk majd november 17-én az Orfői Nagy Parkolóban. Úgyhogy az lesz majd a befejezése. 4 fordulós bajnokságon vagyunk túl, illetve ez a mostani az utolsó fordulója. Itt tudják gyűjtögetni a versenyzők a bajnoki pontjaikat. A bajnoki pontokat a szlalombajnokság 4 fordulóján gyűjtötték össze a versenyzők. Érdemes volt tehát az összes futamon részt venni. Műsorunk végén tekintsük át még egyszer a legfontosabb híreket, még egyszer röviden. Jogerős ítélet, 4 év felfüggesztett kapott az orosz szakadárok oldalán harcoló paksi férfi. Drágulás, áremelkedés gerjesztő hatása lehet a benzinár emelkedésnek. Ajándék, több száz kiló liszthez jutottak a tolnai nagycsaládosok. Segítség, fiatal vállalkozóknak segít eligazodni az adózási ügyekben a NAV.
Csütörtökön az elmúlt napokhoz hasonló idő lesz, a nap túlnyomó részében felhőtlen égbolt melletti szikrázó napsütésre készülhetünk, éjszaka is marad a felhőtlen ég, majd a hajnali lehűlés miatti párásság. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb csütörtökön este jelentkezünk. Addig is keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami mások figyelmét felkeltheti, akkor készítsenek fotót vagy videót, és küldjék el a képernyőn látható elérhetőségek valamelyikére. Viszontlátásra!